Sok szeretettel köszöntünk mindenkit ebben a videóban. A videó és a torna célja a fibrózisos betegeknek szánt kis átmozgatás, illetve egy megfelelő légzőtorna bemutatása. A tornát igyekeztünk 3 részre osztani, 10 perces részekre. Az első 10 perc egy bemelegítés és egy átmozgatás, ami egy könnyebb epizód. A következő 10 percben már hosszabb teherkaros, esetleg egy kicsit nehezebb gyakorlatok szerepelnek, és a harmadik részben pedig már gumiszallagos és szinte végig hosszú teherkaros, tehát nehezebb gyakorlatokkal fognak találkozni. A torna úgy van összeállítva, hogy akár oxigénterápia mellett is végig tudják dolgozni a páciensek. Kezdjük is a tornát. Ülve fogunk végig dolgozni, talpon legyenek a lábak, és kihúzzuk magunkat, és kezdjük egy kicsit az első 10 percben az átlélegeztetéssel. Hasra rakjuk a 2 kezünket, a vállunkat próbáljuk lazán leengedve tartani, és igyekezzünk mindig orron át belélegezni, és jelenleg próbáljuk inkább a pocakunkba irányítani a levegőt, és szájon át engedjük ki hosszan. Hosszú mély belégzésre a hasunkba irányítjuk a levegőt, és szájon át engedjük ki hosszan. Hogyha nem okoz nehézséget és tudunk rá figyelni, akkor akár csücsörítve is engedhetjük ki szájon át a levegőt, azonban, hogyha ez problémát okoz, akkor csak lazán hagyjuk kiáramolni szájon át. Még egyszer, hosszú mély belégzés, és engedjük ki hosszan. A bordákat keressük meg, és a bordák lefutásába igyekezzünk rakni az ujjainkat, és most ide próbáljunk meg nagy levegőt venni orron át, és szájon át engedjük ki hosszan. Hosszú mély belégzés, bordák vonalába, és szájon át engedjük ki. Érezzük, ahogy nyílnak a bordák az ujjaink alatt, és szájon át engedjük ki hosszasan, és még egyszer hosszú mély belégzés, és lassan engedjük ki. Mellkasra rakjuk a kezeinket, és próbáljuk most mellkasba engedni a levegőt, teleengedni a mellkasunkat friss levegővel, és szájon át hosszan engedjük ki. Hosszú mély belégzés mellkasba, és engedjük ki hosszan. Szájon át, és még egyszer próbáljuk teleengedni, majd lassan kiengedjük. Az egyik kezünk maradjon a mellkasunkon, a másikat rakjuk inkább a hasunkra, és próbálkozzunk meg egy teljes légzéssel. Először hasba próbáljuk irányítani a levegőt, majd a maradék mehet a mellkasba, és szájon át hosszan engedjük ki. Feltölt a has, majd a mellkas, és szájon át hosszan engedjük a levegőt. Na, még egy párat. Pocak, majd mellkas feltölt, kilégzés, és még egyszer feltöltjük a hasunkat, majd a mellkasunkat, majd a kilégzésre a 2 kezünket is leengedjük a törzsünk mellé. Egy kicsit próbáljuk ellazítani a vállakat, körzünk hátra. Próbáljunk arra figyelni, hogy belégzésre hozzuk föl, és kilégzésre hátra le. És a hangsúlyos a hátra és a lefele húzás. Most is igyekezzünk orron át szívni, és szájon át hosszan fújni a levegőt. Orron át be, és szájon át ki, és még egy nagy kör. Próbáljuk most felváltva. Belégzés, és kilégzésre engedem le. Másik oldal. Belégzés, és kilégzés. Egy kicsit törzsből is bele lehet mozdulni. A cél, hogy egy kicsit átmozgassuk a vállövet, kicsit bemelegítjük. Belégzés, kilégzés, és még egyszer. Majd hátra húzzuk a 2 vállat, és a tenyereinket a térdünkre, combunkra rakjuk. Belégzésre a 2 könyököt hátra húzzuk hátul, zárjuk a lapockákat, majd szájon át kiengedve a levegőt előre csúsztatjuk, egy kicsit domborítunk. Hosszú mély belégzésre kiemeljük a mellkast, és szájon át hosszan engedjük ki a levegőt. Hozzuk hátra a 2 könyököket, zárjuk a lapockát, és a kezünket végig csúsztatjuk, nem kell elemelni, hanem csak csúsztatjuk végig a combunkon a 2 kezet.
kilégzésre előre, és még egyszer hosszú mély belégzésre, kiemel a mellkas, elől megtartjuk a két kezet, és csak a jobb könyökünket csúsztatjuk hátra, próbálunk átnézni a vállunk felett, és kilégzésre vissza előre, jól esően domborítunk. Húzzuk a másik kezünket, átnézünk a vállunk felett, és kilégzésre vissza előre, domborítás. Húzom a jobb könyökömet, fordulok utána, kilégzésre vissza, húzom a bal könyökömet, fordulok utána, és kilégzésre vissza. Mind a két kezemet újra húzom, és próbálom csípőre csúsztatni, csak a két könyökömet húzom tovább, és a kilégzésre ellazítok, puhán visszaengedem a könyököket. Csak a két könyök jön hátra, kiemelem a mellkast, nagyon szép, és kilégzésre lassan vissza. Hosszú mély belégzés, húzom hátra a két könyököt, kilégzésre puhán visszaengedem, és még egyszer belégzés, kilégzés, és most csak félútig húzom hátra a két könyököm, kihúzom magam, és kilégzésre így maradok középen. Belégzésre jobbra billenek egy kicsit a széken, és kilégzésre vissza középre. Következő belégzésre balra billenek, és vissza középre. Billenek, nagy levegőt veszek, kilégzésre vissza középre, próbálok orron át be, és szájon át kilélegezni. Billenek, és nagy levegőt veszek, kilégzésre vissza. Orron át szívom, szájon át fújom a levegőt, és még egyszer belégzés, majd a kilégzésre középen megállok. Elcsavarodok jobbra a belégzésre, csavarom a törzsem, fordulok utána, és kilégzésre lassan vissza. Csavarodok a másik oldalra, nézek át a vállam fölött, és kilégzésre vissza. Belégzésre csavarok, fordulok utána, kilégzésre vissza. Fordulok, nagy levegőt veszek, szájon át kiengedem, és még egy utolsót, utána fordulok, és kilégzésre középen megállok. Leengedem a két kezemet, egy kicsit lerázom, körzök hátra egy párat, majd egy vállkörrel hátra zárok, és így maradunk egy kicsit. Csúsztatom le a jobb kezemet, próbálok valamit elérni, itt a széklábánál a belégzésre, és kilégzésre vissza középre. Csúsztatom a bal kezemet, belégzés, és kilégzésre vissza. Csúsztatom, nyújtózok, és lassan vissza. Orron át szív, szájon át fúj a levegő. Még egyet-egyet. Belégzésre nyújtózok, kilégzés középen, belégzésre nyújtózok, és középen megállunk. Maradnak törzs mellett a kezek. A jobb kezemet hozom hátra, belenézek a tenyerembe, utána fordulok, és kilégzésre puhán vissza. Jön a másik oldal, belégzés, és kilégzés. A tekintetemmel követem a tenyerem mozgását, belégzésre utána nézek, és kilégzésre vissza. Belégzés, fordulok, szájon át engedem ki a levegőt. Orron át szívom, szájon át fújom, és még egyszer belégzés, és kilégzésre vissza. Újra combra rakom a két kezemet, belégzésre hátra csúsztatom megint a két könyököt, és kilégzésre csúsztatom vissza előre, domborítok. Belégzésre kiemel a mellkas, és kilégzésre lassan vissza. Hosszú mély belégzés, zárom a szárnyakat, és lassan vissza. Aztán kihúzom magam, majd leengedem a két karom a kilégzésre. Egyik kezem a hasamon, másik a mellkasomon, és újra a teljes légzést próbáljuk. Feltölt a pocak, maradékkal a mellkas, és szájon át hosszan kiengedem a levegőt. Feltölt a pocak, majd a mellkas, és kilégzés, és még egyszer feltölt a pocak, majd a mellkas, majd kiengedem a levegőt, és leengedem a két karomat. Az első 10 perc eltelt,
Hogyha valaki úgy érzi, hogy elég volt mára ennyi, akkor itt abba lehet hagyni nyugodtan a tornát és egészségére. Aki még szeretne tovább tornázni, következő 10 perc kezdődik. Akkor folytatjuk a torna második részével, ebben már egy kicsit erőteljesebb gyakorlatok lesznek, rövidebb, majd hosszabb teherkaros gyakorlatokkal folytatjuk, de gumiszallag még nem fog hozzá kelleni, mindenki annyit csináljon belőle, amennyi jól esik. Talpon vannak a lábak ugyanúgy, kihúzzuk magunkat és körzünk párat hátra, majd egy vállkörrel hátul megtartjuk, és vállat érintünk a két kezünkkel. Belégzésre oldalon át megemeljük a két könyököt, és kilégzésre engedjük vissza le. Hosszú mély belégzésre megemel a két könyök, és kilégzésre engedjük le. Igyekszem orron át szívni, és szájon át fújni a levegőt, és még egyszer, nagy levegő. Majd kilégzésre leengedjük, maradnak még vállon a kezek, és most előről hozzuk fel a két könyököt, ameddig megy, és kilégzésre, akár egy kicsit tovább is húzhatjuk hátra. Belégzésre hozzuk fel előről, és kilégzésre hozzuk hátra, ilyenkor záródik kicsit a lapocka, belégzésre föl, és kilégzésre hozzuk hátra, majd összekötve a két mozdulatot előről hozzuk föl, és kilégzésre egy kört rajzolva hozzuk le. Előről hozom fel, belégzés, és kilégzésre engedem le. Orron át nagy levegőt veszek, és engedem ki hosszan szájon át, és még egyszer belégzésre hozom föl, majd leengedem a két kart törzs mellé, kicsit lerázom. Körzök megint párat hátra, két kézzel, és újra vállat érintek. A belégzésre most hátrahozom a két könyököt, amennyire megy, és a kilégzésre előközelítek, egy kicsit domborítok, megnézem a köldököm, majd belégzésre kiemelem a mellkast, jól esően hátrahúzom a két könyököt. Szájon át kiengedem a levegőt, kicsit domborítok, pihenek, és a belégzésre kiemelem a mellkast. Kilégzés elől, és belégzés hátul, és még egyszer kilégzés elől, belégzés hátul, majd kilégzésre elől maradok, és itt veszek most egy nagy levegőt, majd a kilégzésre fogom hátrahozni. Belégzésre jövök most előre, és a kilégzésre hozom hátra. Belégzés elől, ilyenkor a hátamba próbálom irányítani a levegőt, és kilégzésre hozom hátra, és még egyszer belégzés, kilégzés, majd leengedem megint a két karomat, egy kicsit lerázom, körzök hátra. Egy vállkörrel hátra zárok, kihúzom magam, majd összekulcsolom a két kezem. Először elkezdek nagy köröket rajzolni magam előtt, mintha nagy pocakot rajzolnék magamnak, és igyekszem úgy dolgozni, hogy a belégzésre nyújtózom föl, és a kilégzésre engedem le a kezeket. Belégzés fönt, és kilégzés lent. Nyújtózom föl, és engedem le, és még egyszer belégzés, majd lent megállítva elindulok visszafelé. Belégzésre megnyújtózok, és magamhoz közel engedem le a két kart. Belégzésre nyújtózom föl, és kilégzésre engedem le magam előtt. Igyekszem orron átvenni a levegőt, és szájon át engedem ki, és még egyszer belégzés, majd kilégzésre leengedem az ölembe a két karomat, szusszanok egyet, majd kicsit kihúzom magam, és a kulcsolt kezeimmel a belégzésre megnyújtózok föl, és kilégzésre lassan visszaengedem, ha jól esik, itt egy kicsit össze lehet rogyni. Belégzésre nyújtózok magasra föl, és kilégzésre engedem le. Hosszú mély belégzés orron át, és engedem ki szájon át, és még egyszer.
megnyújtózok magasra, majd leengedem a két kart, szusszanunk egyet. A teljes légzést bármikor lehet alkalmazni, amikor egy kicsit megfáradtunk a torna során, kicsit megnyugtatja a légzésünket. Feltölt a pocak, majd a mellkas, és szálljon át, engedem ki a levegőt. Orron át nagy levegő, pocak, majd mellkas feltölt, és kienged, és még egyszer, pocak, mellkas feltölt, és kiengedve a levegőt, leengedem a két kart, és összekulcsolom az ujjakat. Előre megnyújtózok a kulcsolt kezekkel, egy picit domborítom a hátamat, veszek egy mély levegőt, és kilégzésre érintem a vállam. Belégzésre nyújtózok előre, és csere másik oldal, kifúj a levegő. Belégzésre nyújtózok, domborítok, majd vállat érintek, nagyon szép. Belégzés, nyújt, kicsit utána is fordulhatok, utána nézhetek. Nyújtózom előre, és vállat érintek, és még egyszer megnyújtózok, vállat érintek, majd előre nyújtózok, kifújom a levegőt, és a belégzésre megnyújtózom föl, a kilégzésre pedig oldalra hajlok, és jövök vissza középre. Kilégzés, jövök a másik irányba, és vissza középre. Belégzés, és kilégzés, és még egyszer nagy levegő, visszajövök középre, és leengedem a kulcsolt kezeket. Kicsit igazítok magamon, lerázom a kezeket, és egy válkörrel hátra zárok. Összefűzöm újra az ujjakat, és a bal combomra, térdemre rakom az összefűzött ujjakat, és rézsút felnyújtózok a belégzésre, majd kilégzésre ugyanarra a lábra vissza. Belégzésre nyújtózok keresztbe föl, és kilégzésre vissza. Megint csak figyelem a kezeim mozgását, követem a tekintetemmel, és kilégzésre vissza, és még egyszer nagy levegőt veszek, visszajövök, majd átpakolom a másik térdemre az összekulcsolt kezeket, kifújom a levegőt, és nyújtózok most a másik irányba a belégzésre, és kilégzésre vissza a térdemre. Hosszú mély belégzésre nyújtózok, és kilégzésre vissza. Igyekszem mindig teleengedni a tüdőmet levegővel, és kiüríteni, és még egy utolsó. Nagyon jó, és leengedem, kicsit szétbontom, kicsit lerázom, és még egy utolsó kulcsolt kezes gyakorlat, miután lelazítottunk, összefűzzük az ujjakat. Megnyújtózunk magasra, nagy levegőt veszünk, és a kilégzésre a fejünk búbján megpihentetjük a két kezünket. Belégzésre magasra nyújtózunk, kilégzésre megpihenünk. Egy kicsit megint össze lehet rogyni ilyenkor. Belégzés, és kilégzés. Belégzésre megnyújtózunk, megpihentetjük a kilégzésre, és jobbra elcsavarodunk a törzsünkkel a belégzésre, kilégzésre vissza középre. Balra csavarodunk a belégzésre, és vissza középre. És akinek jól esik, a belégzés közben még meg is lehet nyújtózni a plafon felé, középre vissza. Belégzés, csavarodunk, nyújtózunk, és még egyet ebből, ha nem esik jól, akkor csak a törzscsavarás marad, csak akkor nyújtózkodjunk, hogyha kifejezetten jól esik. Visszajövünk, lassan leengedjük a kezeket, lerázzuk, egy válkörrel hátrazárunk, pocak, majd mellkast érintünk a két kézzel, és nagyokat lélegzünk. Feltölt a pocak, majd a mellkas, és kiengedjük, hosszan szálljon át. Feltölt a pocak, nagyon jó. És kienged. Próbáljuk lassítani kicsit, megnyugtatni a légzésünket. Szálljon át. Kiengedem. És még egyszer. Pocak, mellkas, és a kilégzésre leengedjük a két kezünket. Véget ért a második felvonás. Hogyha ennyi elég volt már, akkor kedves egészségükre. Ha még egy kicsit bírjuk,
akkor még vár ránk pár hosszú teherkaros, illetve gumiszallagos gyakorlat. Elérkeztünk a harmadik, záró és egyben a legnehezebb részhez. Ezt gumiszallagot fogunk használni, mindenki a saját állapotának és izom erejének megfelelő szallagot válasszon, de vannak különböző színskálák, amit az adott üzletben meg tudnak nézni, hogy melyik a leggyengébb és a legerősebb, érdemes 2-3 félét esetleg beszerezni, és az állapottól függően kiválasztani. Mi most a zöld, közepes szallagot fogjuk használni a gyakorlatokhoz, de ha éppen nincs otthon szallag, akkor szallag nélkül is, imitálva a szallagos mozdulatokat lehet végezni a tornát. Jó, kihúzzuk magunkat, megint kiinduló helyzetből kezdjük a gyakorlatokat. Combon van a 2 kéz, és belégzésre a jobb kézzel megnyújtózunk fül mellé. És kilégzésre visszahozzuk lazán a kezünket a combunkra. Bal kéz nyújtózik a belégzésre, és kilégzésre lassan vissza. Jobb kéz nyújtózik fül mellé, szájon át kiengedjük a levegőt, visszaengedjük. Bal kéz nyújtózik fül mellé, és vissza. Oldalon át nyújtózik most a jobb kezünk fül mellé, egyelőre törzsből még nem dőlünk, és vissza. Bal kéz indul a belégzésre, és kilégzésre lassan engedjük vissza. Próbáljuk teli engedni a tüdőnket levegővel, és lassan visszaengedjük. Bal kéz indul, nagyon jó, és vissza. Indul a jobb kéz, bal kézzel letámaszkodhatunk a székre, és a jobb kézzel megnyújtózunk fül mellé, és egy kicsit belehajolhatunk, beledőlhetünk, és ugyanez a kéz fog tovább dolgozni, tehát ugyanez az oldal, jobb kéz indul a belégzésre fül mellé, és kilégzésre lassan engedjük vissza. Próbáljuk ide az oldalunkba irányítani a levegőt, és engedjük ki hosszan szájon át, és még egyszer megnyújtózunk a belégzésre, lassan visszajövünk középre, megtámaszkodunk a jobb kézzel, és most indul a bal kéz fül mellé, és kilégzésre lassan vissza. Próbálunk ide a szabad oldalunkba lélegezni, szájon át engedjük ki hosszan. Hosszú mély belégzésre megnyújtózunk, nagyon szép, és kilégzésre vissza, és még egyszer teli engedjük levegővel a tüdőnket, és lassan visszajövünk középre. Igazítunk egy válkörrel, kihúzzuk magunkat. Belégzésre a 2 karunkat nyitjuk, kiemeljük a mellkast, és kilégzésre a combokra visszahozzuk, egy kicsit összegörnyedünk. Belégzésre kiemeljük a mellkast, nagyon szép, és kilégzésre vissza a combokra. Hosszú mély belégzés, oldalsó középtartás, kilégzésre vissza, és most V-alakba próbáljuk fül mellé hozni a 2 kart, és lassan kiengedni a levegőt. Belégzésre V-alakba hozzuk a 2 kart fel, nagyon jó, és kilégzésre vissza, és még egyszer nagy levegőt veszünk, marad egyelőre a 2 kezünk a combunkon, és csak a jobb kézzel nyitunk egyet hátra, utána fordulunk, belenézünk a tenyerünkbe, és vissza le. Csere másik oldal. Indul a bal kéz, nézzünk utána. Jól csavarjuk el a törzset, és próbáljuk orron át teleengedni a tüdőnket levegővel, kilégzésre lassan vissza, és még egyszer belégzés, és kilégzésre vissza. Szusszanunk egyet, kihúzzuk magunkat, és egy válkörrel hátra zárunk. A 2 karunkat felhozzuk magasra fül mellé, és döntve a törzset hozzuk hátra, hátul zárjuk a lapockákat. Belégzésre nyújtózunk újra magasba föl, és kilégzésre törzs döntés, lapocka zárás. Ahogy döntjük a törzsünket, a hátunk egyenes marad.
kilégzés, aztán feljövünk, és fönt megtartjuk a két kezet, csak a két könyököt hozzuk be, zárjuk a szárnyakat a kilégzésre, és nyújtózunk vissza a plafon felé a belégzésre. Két könyök behúz, szárnyak, zárnak, gyönyörű. Az összezárt lapockákkal egy 200 forintost meg tudjunk tartani. És belégzésre nyújtózunk fel, kilégzésre lapockazár, belégzésre nyújtózunk, és még egyszer zárnak a lapockák, megnyújtózunk magasra, kilégzésre a vállakat egy kicsit lelazítjuk, leengedjük a nyakunkból, és felváltva törekszünk a plafon felé, jól megnyújtva az oldalunkat, orron át szívjuk, szájon át fújjuk a levegőt, és megnyújtjuk egy kicsit az oldalsó izmokat, majd mind a 10 ujjal magasra nyújtózunk, és kilégzésre lassan leengedjük a két kart, lerázzuk a kezeket, kicsit megigazítjuk magunkat, és elővesszük a szallagot. A szallagot lehet egy kicsit lazábban fogni, minél szélesebben fogjuk, annál könnyebb, minél szűkebben fogjuk, annál nehezebb. Ezt mindenki maga érzi, hogy ma éppen hogy esik neki jól. Jó? Először kinyújtjuk magunk elé a szallagot, és belégzésre széthúzzuk, próbáljuk a szegycsontunkat megérinteni vele, és lassan engedjük vissza a kilégzésre. Jó? Fontos, hogy nem a szallag ránt vissza, hanem szépen lassan, kontrollálva én engedem vissza a két karomat. Belégzés, húzzuk szét, kilégzésre lassan engedjük vissza, nagyon jó, és még egyszer húzzuk szét, és lassan vissza. A bal kezünk magunk előtt most fix, nem moccan meg. Ha kell, fogjuk szélesebben a szallagot, és csak a jobb kezünket húzzuk, utána fordulunk a belégzésre, és lassan engedjük vissza. Ugyanez az oldal dolgozik újra, húzzuk a jobb kezet, fordulunk utána, és kilégzéssel lassan vissza. Ha túl könnyű a gyakorlat, fogjuk szűkebben a gyakorlatot, ha túl könnyű a gyakorlat, ha túl nehéz, akkor lazítsunk egy kicsit a fogáson. És vissza, és leengedjük egy kicsit, körzünk hátra, igazítsuk magunkat. Majd egy mozdulattal hátra zárunk, előre nyújtjuk a két kezünket, és most a jobb kezünk lesz a fix kéz, és húzzuk a balt a belégzésre, utána fordulunk, és lassan engedjük vissza a kilégzésre. Belégzésre húzzuk a kart, és kilégzésre lassan vissza. Próbálom orron át szívni, szájon át fújni a levegőt, na még egy utolsót, húzom, fordulok. Jó, és lassan leengedem. Körzök hátra egy kicsit. Hátra zárok, majd csak simán felnyújtózok, miközben a szallag a két kezemben van, és ellazítok egy kicsit, visszaengedek. Belégzésre magasra nyújtózok, és kilégzésre vissza. Fölnyújtózok, és egyenes marad a hátam, ahogy leengedem a szallagot a térdemre. Bal kéz a bal térden, jobb a jobban. A bal kezünket odaszögezzük most a bal térdünkre, és a jobb kezünkkel rézsút felnyújtózunk, utána fordulunk, és visszarakjuk a térdünkre. Jobb kéz marad, pihen, indul a bal a belégzésre, nagyon szép, és lassan engedem vissza. Orron át szívom a levegőt, miközben jön a jobb kéz, és lassan engedem, nagyon ügyesek. Hozom a balt a belégzésre, és vissza, még egyet, és ez a vége, belégzés, és kilégzés, nagyon jó, hosszú mély belégzés. Jó, lerakom a szallagot, kicsit lerázom a kezeket, körzök hátra, hátra zárok, és egy picit megnyugtatjuk a légzésünket a teljes légzéssel. Orron át szívom, feltölt a pocak, majd a mellkas, és szájon át engedem. Hosszú mély belégzés, pocak, mellkas. Kiengedem a levegőt, és még egyszer
feltöltöm a tüdőmet, és lassan kiengedem. Leengedem a két karomat, állásban fogunk most egy pár percet tornázni, csak akkor, hogyha jól esik, próbáljuk meg. Óvatosan felállunk, egyet előre emelünk a székkel. Jó. A szallagot letehetjük egy kicsit, és megtámaszkodunk, megkapaszkodunk a székben. Hátralépünk a jobb lábbal, és leszorítjuk a sarkunkat, majd visszalépünk. Hátralépünk a bal lábbal, leszorítjuk a sarkunkat. Oké. Jobb láb hátralép, és a jobb kar megemelkedik a belégzésre. És visszarakjuk a karunkat, visszalépünk a lábunkkal. Bal láb hátralép, bal kéz nagyot nyújtózik a belégzésre, vissza a kéz, és vissza a láb. Jobb láb hátralép, jobb kar megemelkedik, belégzés, kilégzésre vissza. Vissza, és még egyszer bal lábbal megnyújtózunk, és lassan vissza, és vissza. A jobb kezünket hátra hozzuk, elcsavarodunk, még bokából is mehetünk utána nyugodtan, és a kilégzésre lassan vissza. Indul a bal kéz, megnézzük, ki van a hátunk mögött, és kilégzésre vissza. Hosszú mély belégzés, fordulunk, közben nem felejtjük el kihúzni magunkat, szép egyenesen büszkén állni. Belégzés, maradunk még egy kicsit középen. A jobb lábbal kilépünk egyet oldalra, picit hajlítjuk a térdünket, és lassan visszazárunk. Indul a bal láb. Kilépünk, nagyon jó. Összekötjük egy kicsit a jobb lábat a jobb kézzel. Nagy levegőt veszünk, és kilégzésre vissza. Nyugodtan jöhet vissza külön a kéz és külön a láb, hogyha sok egyszerre. Jó? Belégzés, nagyot nyújtózok, utána is nézhetek, és vissza, és még egyszer, nagyot nyújtózok, és vissza. Óvatosan visszahúzzuk a széket, és visszaülünk a helyünkre. Kicsit megnyugtatjuk a légzésünket, hasra és mellkasra rakjuk a kezünket. Nagyot sóhajtunk, feltölt a pocak, majd a mellkas, és engedjük ki hosszan a levegőt. Próbáljuk teli engedni a tüdőnket levegővel, és szájon át kiengedni, és még egyszer pocak, mellkas feltölt, és ahogy kiengedjük a levegőt, leengedjük a két kart. Kiemeljük a mellkasunkat, teleengedjük a tüdőnket levegővel, kilégzésre egy kicsit megöleljük magunkat. Hosszú mély belégzés, kiemel a mellkas, nagyon szép, és kilégzés, kicsit összegömbölyödünk, és még egyszer hatalmas levegőt veszünk, aztán megöleljük magunkat, és megveregetjük a vállunkat. Szép munka volt, egészségükre! Köszönöm. Ezt a tornát hetente 3-4-szer ajánlott megcsinálni, napi sétával kiegészítve, mindig az aktuális állapotnak megfelelően. Lehet az első 10 percet, de akár végig lehet vinni az álló gyakorlatokig. Én azt javaslom, hogy minden nap legalább az első felét próbáljuk meg megcsinálni, de legalább minden nap próbáljunk egy kicsit sétálgatni, de a heti 3 az abszolút egy ideális irányszám, és nagyon ügyesek, és gratulálok, hogy ma is tornáztak egyet, és találkozunk legközelebb.